Luca, mit készítetek? Mondjad, hogy falevelet. Falevelet. És most milyen színű a falevél? Zöld? Nem zöld. És csak Luca ezt is. Ez szép lesz. Integessetek anyának, apának. Így integessetek. Nem kell ilyeneket csinálni. Kukucs, Encsi baba. Te is. Meg nem kell. Anyának megmutatjuk. Nem kell legetni. Nézni fogja. Integesse így. És csak Várjál, most integesse. Mondja, szia anyu. Ez az, oké? Lili baba, te is. Mondja, szia anya. Oké? Lili, kell lenyomtálod? Megnézzük, igen. Lili Lili, baba? ezt nyomtáld le így a kezeddel. Ez most videó.